Sziasztok! Az egyik áruházba nálunk vásároltam egy akkumulátoros permetezőt. Nagyon-nagyon régóta szeretnék venni egyet, és most pont szembe jött, és mondtam, hogy hát miért ne? A permetezős időszak az most jön, és hát ez egy olyan permetező, amiben elméletileg belefér 16 liter, 61,8 liter per órát tudna kipermetezni, és élek a gyanúperrel, hogy se akkumulátor, se töltő nincs benne. Elég kedvező volt az ára, de most már kezdem érteni, hogy miért. Na de nézzük meg, mit rejt a doboz. Van egy rakat ilyen szórófej, ez majd későbbiekben fontos lehet. Van egy fém toldó a végén szórófejjel. Van egy körülbelül, hát merem mondani, hogy megint egy ilyen 60-as toldó. 60 cm hosszú. Heveder. Tökéletes. Akkor megnézzük, kipróbáljuk. Természetesen itt van a használati utasítása, amire általában egy magyar férfinek nincs szüksége, mert majd úgyis kipróbáljuk, és mi tudjuk, hogy működik. És ide kell betenni az akkumulátort. Hát itt kellene bekapcsolni, de hát ez majd csak akkor, ha lesz akkumulátorunk. De mindjárt megnézem, mert nekem van egy Parkside-os akkumulátorom, lehet, hogy ez pont jó lesz bele. Na, még annyit akartam mondani, hogy van benne egy szűrő, és hát azért erre mindent nem bíznék egy permetezés alkalmával, de ez nagyon-nagyon nagy előny, hogy van benne szűrő. Ez is nagy előny, hogy van ez a, hát nem tudom, ilyen szivacsos rész a hátunknál, meg egyfajta, vannak ilyen bordák is, hogyha esetleg izzadnál, akkor itt egy kicsit tudsz szellőzni. És még egy dologra jó, hogy ez szigetel, mert most gondoljátok bele, hogy ez egy 16 literes permetező, hogyha ebbe én beleteszek egy 16 literes permet anyagot, ami általában jó esetben 16 fokos, azért azt a hátunkat, vesénket azért az le tudja hűteni. Nyáron nem annyira rossz, de így tavasszal azért az kellemetlenségeket tud okozni. A másik dolog az, hogy arra leszek nagyon kíváncsi, hogy a válpánt az milyen, mert azért 16 kg itt a hátunkon, nem mindegy, hogy oszlik meg. Na de töltsük is meg vízzel. Nem töltöm teljesen tele, mert amúgy is csak vizet akarok vele permetezni, és csak teszt jelleggel fogom használni. Az nagyon tetszik, hogy ez a teteje, ez ilyen nagyon-nagyon masszív, szóval hogyha 16 kilós lesz majd a permetszertől, akkor is meg fogom tudni emelni. Ez nagyon-nagyon tetszik. Na hát bekapcsoltuk, és igazából mutatja az akkumulátor szintet. Ez a gomb még annyira nem tudom micsoda. Ja, itt mutatja, hogy hány bár. Ez, hogy 2 báron vagyunk. Vagy hát igen, talán 2 báron vagyunk. 3 bár, 4 bár. És akkor erre fogja felnyomni nekünk. Ez későbbiekben azért fontos, hogy ha hatalmas fákat fogunk permetezni, hogy minél messzebb menjen a permetlé. Ez nagyon-nagyon fontos. Ez tetszik. Na de próbáljuk ki élesbe. Egész jó, és csak akkor dolgozik, amikor úgymond szükséges. Na de nézzük élesbe egy fát, mondjuk, hogyha szeretnék. Egész jól porlaszt ez a részfej. És bent tartjuk, teljesen jó, folyamatos porlasztás, nagyon-nagyon tetszik. Oké, és nézzünk valami másik szórófejet. És oké, rájöttem még egy dologra, hogy ez a műanyag szár, ez bizony nem egy toldószár, hanem hogyha ezeket a műanyag fejeket akarjuk használni, és nem azt a porlasztófejet, akkor bizony erre a műanyag szárra kell átváltani. Itt látjátok, ez egy ilyen... Hát, érdekes, hogy minden fejnek más a funkciója. Ennek konkrétan nem tudom, ez is olyan porlasztó fej.
van belőle vagy 8-10, ki lehet próbálni, ki lehet kísérletezni, melyikkel lehet például lemosó permetezést csinálni, ősszel, tavasszal. Ezzel biztos, hogy nem, mert ez ugyanolyan porlasztó, mint az a fém részfejű, száron lévő fej. Na jó, hát akkor még egy kicsit kísérletezgetek. Én meg azt mondom, hogy ha van lehetőségetek, vásároljatok akkumulátoros permetezőt, mert most, hogy így használom, ez megkönnyíti az életem, meg fogja könnyíteni az életemet. Más dolog, hogy egy kicsit drága, szerintem. Még egy dolgot észrevettem, hogy ez a sok kütyű, amit adtak hozzá, fejet, különböző fejeket, az ide fölrakható. Ide is, és például így a pálca is fölrakható. Ez egyrészt a tárolást könnyíti meg, másrészt, hogyha kimegyünk terepre, akkor az összes fúvókát és fejet magunkkal tudjuk vinni. Bár, ha nincs bent az akkumulátor, én tárolás szempontjából ezt javaslom mindenkinek. És biztos nem fog elveszni. Még ha bióba gondolkodtok, akkor is érdemes permetezni, mert vannak olyan gombák, vannak olyan permetanyagok, amik bióba is, akár tápanyagok lehet levélt rágyázni, és arra is tökéletes lehet egy akkumulátoros permetező. Például komposzteát is lehet levélre küldeni, nagyon-nagyon jót tesz a növénynek, a levélen keresztül sokkal jobban föl tudja szívni a tápanyagokat. Nem tudom, hogy szoktatok-e permetezni, ha nem, akkor néha-néha el kell gondolkodni ezen, és hogyha van lehetőségetek, akkor mondom, vásároljatok akkumulátoros permetezőt, mert megkönnyíti az életeteket. Mindenkinek jó egészséget, jó kertészkedést, sziasztok!